sok jármű, amiben van stoppolva. Ne kapjuk a más. Mennek. Jaj, jaj. Jaj. Nagyon szép. Ott van Miért erő. nem fixelik ezeket? De... Gyerünk, az már üres. Ja. Nem küldett. Igen. Gyere vissza, értem. Ez az várhatott testvér. Kibőn. Ezt nézd meg! 92-es kill lesz hisz. Majd ugorják ki, hogy a tankot látsz, én meg nekivezetem. Jó. Itt lesz egy ember. Ott van szembe, üsd el. Hol van, nem látom. Menj egyenesen. Lehet, hogy már megfelelt, én sem láttam. Az igen. Hogy gyors menni vissza. Balra, ott van két tank. Azaz. Ott van fönt egy ember előttem. Hát ez nem... Megöltem! Ez is jó lesz videóba. Ja. Oda szépen Meg fogunk Ja, halni, itt meg lesz. fogunk halni. Én is Én felrobbantottam. akartam. És egy se kapta meg. Ott van még egy. De most nem kaptál pontot? Nem. Én se, de miért? Istenem. Beütöttél most. Ez mi volt? Elefánton. Ez mi a... Ezt te adtad ki, hallod, kobasz? Majd megpakolom Egy én is. csimpánc. Útközben meg lehet pakolni. Aha. Komolyan. Megpakolod. Az összeset ledobtad a földre. Dehogy is. Rajj meg. Tényleg. Mögöttünk robbantak fel. Ott van egy tank a hegyen. Ezt az ugratást. Ott egy ember! Isten! Gyerünk! Meghaltak. Gyere vissza, értem. Jó! Gyere vissza, értem gyorsan. Megyek. Itt egy ember fönt. Itt egy ember fönt. Hol? Elcsapom. Megyek, elcsapom, hol van? Ne, keressem. A penébe! Basszus, már nincs itt. Majd Várjál, megvan, láttam kis térképen. Itt van, utána megyek, ott elcsapom. Hol van? Nincs meg. Szerintem. Onnan spawnolnak. Itt egy ember valahol. Ott van! Egyetem! Szép. Meg volt! Itt vannak fönt az emberek. Menj, szólj, ha Jaj. izéljen. Várjál! Most! Jó! Jaj, felvettem. Látod volna a szép nézet. Felvetted?